hónappal azután, hogy hazatértem a 110 kilométeres lapföldi túrámról, egy újabb kalandra indultam, ezúttal Németországba, a Bajor-Alpok vidékére. Meredek lejtők, zöld tehénlegelők, színesedő alpi erdők. Ilyen volt a 2024-es németországi Fjallraven Classic. A német Fjallraven Classic egy 3 napos vándortúra, melynek során a résztvevők ellenőrzőpontról ellenőrzőpontra, táborhelyről táborhelyre összesen 58 kilométert gyalogolnak saját felszerelésükkel a hátukon. Ha voltál már a magyar Fjallraven vándortúrán, akkor egy nagyon hasonló vándortúrát képzelj el, ha pedig az előző videómban bemutatott svéd klasszikkal akarjuk összehasonlítani, itt rövidebb a táv, de nagyobb a szintemelkedő, és vadkempingezés helyett fix táborhelyen kell tölteni az éjszakákat. A túra a Bajor-Alpok egyik központjából, Oberstaufen városából indult, a start után rögtön egy 370 méteres szintemelkedővel indítottuk a napot, amivel 1140 méter felé kapaszkodtunk fel. A hegygerincet elérve a jó időnek hála messzire be lehetett látni az egész Algaúj térséget, kezdve az alattunk húzódó völggyel, a dimbes-dombos előalpokkal és végül a háttérben fehérlő osztrák alpi vonulatokkal. Az első ellenőrzőpont után ugyanezen a gerincen haladtunk tovább kelet felé, a Große-Alpsee irányába. Az utunk során hol fenyveseket, hol pedig zöldellő legelőket kereszteztünk. Még ha magukat a teheneket éppen nem is mindig lehetett látni, a zöld mezőkön megfigyelhető vízszintes barázdák árulkodóan mutatták, hogy itt bizony állandó jelleggel legelnek tehenek, akik nem is akárhogyan, hanem színben haladva oldalaznak végig a lejtőkön friss fű után kutatva. A tanyákon kívül több hütte mellett is elhaladtunk, ahol sokan, köztük én magam is megálltunk egy kiadós ebédre. A Große-Alpseehez közeledve megkezdtük az ereszkedést Immenstadt városa felé, ahol a település szélén vált ránk az első táborhelyünk. Immenstadt egyébként szintén egy főbb települése a Bajor-Alpoknak, ahonnan rengeteg túraútvonal és tavi szórakozási lehetőség várja az ide látogatókat. A második napra megérkezett az eső. Bár a svéd klasszik után már egyáltalán nem éreztem akkora tragédiának az esőben való túrázást, mégis azért ez az időjárás tovább nehezítette az amúgy is nehéz napot. Ezen a második napon várt ránk ugyanis a német klasszik legnehezebb szakasza a maga 21,5 kilométerével és közel 1340 méteres szintemelkedőjével. Ennek a szintnek ráadásul az első fele rögtön arra az egyetlen egy hosszan kitartó emelkedőre jutott, ami a táborhelyről vezetett fel minket az első ellenőrzőpontra.
Az ellenőrző pont után egy lankásabb szakasz következett, ami bevezetett minket az őszülő alpi erdőkbe. Sajnos viszont nem tartott sokáig a lejtmenet se, mert már kapaszkodtunk is felfelé a következő hegygerincre. Annak ellenére, hogy a 18 kilós hátizsákommal a hátamon rettetően megszenvedtem, mire felértem a szerpentin tetejére, nagyon tetszett a hangulata a fagyokkerekkel átszőtt és mohával díszített útvonalnak. A lejtő tetejére felérve egy újabb kilátópont volt a jutalmunk, ahonnan ezúttal észak felé, Németország irányába láthattunk el. Az előző naphoz hasonlóan most is a hegygerincen haladt tovább a turistaút, így értük el a nap legmagasabb pontját, az 1487 méteres Himmeleket. A német Himmel szó jelentése ég vagy égbolt, ehhez híven pedig perceken belül elérték a felhők a hegygerincet, ködbe burkolva így a turistautat és lassan meghozva az újabb adagesőt. A nap lezárásaként a hegygerinc nyugati végéből egy kb. 540 méter szintet lefedő szerpentinen jutottunk le a völgybe, ahol a második táborba beérve császármorzsával vártak minket a szervezők. A harmadik nap reggelén visszatért a jó idő. Az első 1 órában felkapaszkodtunk a hegyoldalra az árnyékos völgyből, majd onnan napsütésben gyalogoltunk egészen az ellenőrző pontig. Itt egy félórás ebédszünet is elég volt arra, hogy sötét felhők gyülekezzenek és esőre forduljon az idő. Ebben a borús hangulatban másztuk meg az út utolsó érdemi szintemelkedőjét, ami felvezetett minket a Hundelkopf tetején lévő keresztig. Innen pedig már csak másfél órányi gyaloglás választott el minket kifáradt túrázókat a célkapu átlépésétől és a 2024-es német klasszik teljesítésétől.